Ott azon az úton megyek fel, az a turista úton, Igen. és bemegyek emögé. Emögé? Nem, ott van, nézze, ott van föl Ott van a helikopter. Oda, ahol a helikopter van? Ott van, hát látom a házat a hegytetőn. Látja a házat? Hát én nem. A legfelső szikla, az Igen. nem szikla, hanem az egy ház. Az egy ház? Igen. Itt fogok fölmenni, az nem annyira brutál. De ott fog aludni? Ott fogok, ott van. És onnan még följebb megy? Hát onnan fölfelé még 20 perc a csúcs. Az 3600. És hol a csúcs? Az, ami felhőben van? Az ott ködbe van mögötte, igen. Aha. És mögötte látnánk az Ortler Granzelbú Königspitze, úgynevezett Dreigestin, ilyen három feje. Az itt olyan, mint a Berni Alpokban a Jungfrau. Aha. Ahova szintén szeretném a családomat elvinni. Ott van Európa legmagasabb. Jungfraura, igen, a nevét ismerem. Ott van Európa legmagasabb, teljesen köznyilvános vasúti állomása. Annyira szuper, nem? Soha még nem voltam ennyire egyedül. Szerintem nem is leszek. Ilyen csöndet. Kivéve a helikoptert. Ott a szálloda a völgyben. És ott jöttünk föl autóval tegnap. Soha nem mentem még ennyire meredeken. Siamo qua sulla 32, nonna. Fai come stai, scusa? Mi fai? Ma vuoi pure tu? E dai! Mezzogiorno vi ascolto io per le prossime 2 ore, state tranquilli, insomma in qualche modo siamo qui, ci chiacchieriamo, raccontiamo. Innen indultunk, itt lakunk. Ide megyünk föl, vagy ide jöttünk föl, itt vagyunk most. Itt a 6-oson elsétáltunk ide, itt följöttünk ide, a Kori elindult itt föl,
Itt fog lakni a Monte a Rifugio Viosban, és itt fog holnap fölmenni a Monte Viosra. Aztán lejön, ismét vissza ide a Rifugio dei Cembri, utána itt lejön, és így fog ide-vissza, és holnap találkozunk itt lent. Én pedig most innen ide felszállok, és ide fölmegyek. Ide 3000 méterre Ruderi ex Rifugio Mantova. Oda megyek. Quella cosa tutta di acciaio e inox di facciata. C'era gente sul baretto sotto e c'era qualche duro. Io ho detto prima sarà per i sì, ma deve stare no, ma poi che cammini, dormi lì. ma poi se tu vai l'idea di Martesino, non c'è neanche l'idea di paesino, sembrano tutta mega ma io penso no, perché aveva detto io creato di quest'anno il tempo sei impressionato. Sì, ma anche Giulio sarà. Guarda come sei là, sto parlando un io l'ho fatta quando era che lì arrivi a 3-5. Most látom, hogy ez is csak lent meg fönt van hozzá alátámasztva. Erről nem volt szó. Vagy nincs alátámasztás. Ott egy patak. De szép. Úristen, de magas. Eldugult a fülem. Ott van a nagyobb falu, Peio. Jézusom! Fú, itt volt az alátámasztás. Hintázunk. Isten. Szóval ott van a szállodánk. Ez Peio Fonti. Úristen, hát én ilyennel még szerintem soha nem voltam. Jézusom. Ott van egy kis tó, vagy micsoda. Tengerszem. De lehet, hogy ez mesterséges. Hangosak ezek az olaszok. Úristen, mindjárt eldugom magam. Én még ilyet soha nem láttam. Gyerekek, ide eljövünk együtt.
roba che la gente me l'ha detto. Cosa chi è? Facciamo ad andare, io ho 2 o 3 volte quando siamo venuti ad Aosta volevo andare. A fare quella Fú, ez itt valahol Gletscher lehetett. Ami ki nem, fel nem olvadt. quasi arrivati, quindi psicologia. Ma è come Ezzel jöttünk föl, majd indul vissza. Ott is ki lehetne menni, de szerintem ez zárva van. Nem itt megyünk majd ki. Hát azért ennyire meleg nincs, hogy pólóba legyek. De mondjuk egy kis kabát elég lett volna. Téli kabát nem kell. Hol az gyerekek itt hógolyóznak egy szápolóban, vagy egy kis tréning felsőben. Három 3000 méteren. Én azért a hóban nem megyek bele, mert edzőcipőbe jöttem. Érdekes, hogy kocos a hó. Barna. Val di Sole, Val di Trentino a megye. Itt a WC, remélem.
Ehi, nessuno sta prendendo come te, Su Elia, dai. Vieni con me. Az egész domboldal tele van ezekkel a virágos bokrokkal. Elindultam fölfelé, hát ha látok tehenet legelni.